Önök a város legfontosabb híreinek, eseményeinek összefoglalóját, a Pécs TV híradóját látják. Kollégáim nevében is köszöntöm nézőinket. A Dél-Dunántúl első tudományos technológiai és vállalkozás fejlesztési tömbjét a Pécsi Ipari Park hozza létre. A mintegy 2600 négyzetméter alapterületű, közel 500 millió forintos összköltséggel felépülő létesítmény ünnepélyes alapkő letételére ma került sor. A viszontagságos időjárás miatt a Mecseki Bányavagyon hasznosító RT épülete adott otthont. A Pécsi Ipari Parkban létesülő tudományos technológia és vállalkozásfejlesztési tömb alapkőletételére. Az eseményen a helyi politikai élet vezetői mellett részt vett dr. Boros Imre, a FAR programokat koordináló tárca nélküli miniszter is, hiszen az 500 millió forintos beruházáshoz az uniós FAR alap 505 ezer euróval, azaz 135 millió forinttal járult hozzá. A fennmaradó részt egyéb pályázatokból, az Ipari Park gazdaságfejlesztő RT tőkéjéből és helyi vállalkozások támogatásából finanszírozzák majd. A jövő tavaszra elkészülő 2600 négyzetméter alapterületű ingatlanban többek között helyi vállalkozásokat segítő inkubátorház, illetve ipari célú lézerkutatásra alkalmas központ kap helyet. A közlekedésre szánt állami támogatás lehetőséget adhat arra, hogy a diákok a jövőben ingyen juthassanak buszbérlethez. A kezdeményezés a Szabad Demokraták Szövetségétől származik. A részletekről és a pártélet aktuális eseményeiről tegnap tartottak tájékoztatót. Az SZDSZ legutóbbi sajtótájékoztatójának főmondani valója az ingyenes buszbérletekről szólt. Ezt a programot a helyi általános iskolások számára dolgozták ki. A helyi Szabad Demokraták szervezetének keretén belül működő szociálpolitikai műhely azt vizsgálta, hogy a gyermekeket nevelő családokra nehezedő költségek közül melyek azok, amelyeket viszonylag rövid határidőn belül és hatékonyan lehet csökkenteni. Arra megállapításra jutott, hogy a kizárólagosan önkormányzati hatáskörön belül ez a tömegközlekedéssel járó költségek lehetnek. Ez Pécset mintegy 13-15 ezer általános iskolás gyermeknek jelenteni az ingyenes utazást, melynek mintegy 120-150 millió forintos költségvonzata van. A sajtótájékoztató másik mondani valója a közelmúltban zajlott eseményekről szólt. Az SZDSZ-ben érzékelhetően helyreállt, amennyiben nem volt meg, de miért is tagadnánk, hogy voltak belső feszültségek, tehát helyreállt az egység, és úgy néz ki, hogy Kuncze Gábor személye garancia arra, hogy a választásokra az SZDSZ egységesen tud fölkészülni. A párt tehát újult erővel és új ötletekkel vág neki a következő választásig tartó periódusnak. Két bizottság, az egészségpolitikai és szociális, illetve a költségvetési bizottság is soros ülését tartotta ma a Városházán. Az egészségpolitikai és szociális bizottság zárt üléssel kezdte munkáját, melyen főként méltányossági kérelmek elbírálására került sor. Ezután nyílt ülés keretében foglalkoztak a Drogellenes Világnap pécsi rendezvényének támogatási lehetőségeivel, valamint a Bursa Hungarika felsőoktatási ösztöndíj pályázat kínálta lehetőségek vizsgálatával. Napirendre került még a Dél-Dunántúli Regionális Egészségügyi Tanács, valamint a Komlói Vöröskereszt Szervezet támogatási kérelme és a Magzatvédő Társaság Baranya megyei csoportjának kérelme is. A bizottság tárgyalta még két felnőtt házi orvosi körzet ellátásának ügyét. A Költségvetési Bizottság ülésén megkezdte a közgyűlés elé kerülő költségvetési rendelet módosítás előkészítését. Szintén határoztak a Városháza felújítására elkülönítendő pénzösszegről. Az épület állapota már nagyon leromlott, előfordult, hogy vakolat vagy tégla hullott a járdára, így a bizottság megkülönböztetett figyelemmel foglalkozott az üggyel. Jóvá hagyta továbbá a bizottság az általános és középiskolák pedagógiai programjának módosítását, valamint a bizottság elé került a kulturális ágazat 2001. évi intézmény felújítási igénye is. Az orvoskari könyvtár megalapításának 75. évfordulója alkalmából rendeztek ünnepséget a Pécsi Tudományegyetemen. A könyvtárat 1926-ban Klebersberg Kuno kultuszminisztersége alatt alapította az akkori orvoskari dékán Pekár Mihály. Az ő tiszteletére készült az az emlékérem, amellyel a kiemelkedő teljesítményt nyújtó munkatársakat jutalmazták. Az egyetem orvoskari könyvtárának megalapítása több időponthoz is fűződik. Az évfordulós ünnepségen felelevenítették a könyvtár múltját. A mai szervezeti formák között működő
egyetemi könyvtárat, az orvos egyetemi könyvtárat 1961-ben alapította dr. Ruzsásné dr. Faluhelyi Veronika. Azon szervezeti keretek között a könyvtár 1999-ig működött. 2000-től az egyetem integrációja kapcsán az mi könyvtárunk kari könyvtárrá vált, és az egyetemi könyvtárba integrálódott. A 2001-ben aktuális kerekévforduló kapcsán végzett kutatások azonban Benke József és Süle Tamás főorvos úr jóvoltából jóval mélyebb gyökerekhez vezettek vissza 1926-ra. 26-ban Pekár Mihály, akkori orvoskari dékán alapította a könyvtárat, elhelyezése körül pedig Tóth Lajos kultuszminisztériumi államtitkár bábáskodott. Pekár Mihály különleges egyéniség volt, élettanprofesszor, a Magyar Királyi Erzsébet Tudományegyetem 7-szeres dékánja, illetve dékán helyettese. Talán ennél is lényegesen fontosabb, hogy kulcsszerepe volt a Pozsonyról Budapestre menekült Magyar Királyi Erzsébet Tudományegyetem Pécsre menekítésében. Tóth Lajos minisztériumi főtanácsadó, Pekár rendkívül jó barátja és felelős embere az egész magyar felsőoktatásnak, ők ketten fogtak össze, hogy a Pozsonyról Budapestre menekült, de véglegesen el nem helyezett egyetem hova és miképpen kerüljön. Az egyik nagy problémája ennek az egyetemnek az volt, hogy a könyvtára Pozsonyban elveszett, a cseh állam tulajdonába ment el, és bár Pekár szívósan már elkezdte gyűjteni a könyveket budapesti tartózkodásuk alatt, végül is Pécset tudott létrehozni egy könyvtárt. Hálából Tóth Lajos segítő munkájáért Tóth Lajos könyvtárnak nevezte el. Az évforduló alkalmából többen Pekár Mihály, Tóth Lajos emlékérmet vehettek át. Megáradt folyók képét öltötték a pécsi utcák az elmúlt napok kiadós esőzései nyomán. A gyalogosok számára a város több pontján szinte lehetetlen volt az átkelés. Az esőcsatornák dugulása vagy a vízelvezető rendszer hiányosságai okozzák-e a problémát? Erre kerestük a választ. Mivel Pécs a Mecsek lábánál fekszik, így jóval több víz zúdul a városra egy kiadós eső után, mint más területeken. Ezért két vízelvezetési rendszert építettek ki, nyílt felszíni árkokat, illetve zárt csatornákat. A hegyoldalról egy ilyen hosszabb esőzésnél, mint ami most volt, rengeteg hordalék jön le a városba. Ugye mindenki tudja, hogy egy bizonyos helyeken hordalék kupacok vannak, amiket a záporok után el kell távolítani. Ezeket a munkákat csak az esőzés elállata után célszerű megcsinálni, mert a hordalék és a szemét utánpótlatása folyamatos. Ezeket a fenntartási munkákat a PVVRT-nek kell elvégeznie. Természetesen a hordalék felgyülemléséhez a lakosság is hozzájárul, hiszen a karbantartók szinte mindig találkoznak szemétkupacokkal a tisztítás során. A másik probléma a hegyoldal beépítése, ahol a vízelvezető rendszert is fejleszteni kell. Ezeket a munkákat folyamatosan, a tervezési munkákat folyamatosan végezzük, és hát ugye az anyagi lehetőségeinknek a birtokában szeretnénk a csapadékvízelvezető rendszert kiépíteni. Probléma az, hogy az országos önkormányzati ilyen egyesülésnél is erről tárgyaltunk. Az önkormányzatok nem kapnak elő állami támogatást a csapadékvízelvezető rendszerek kiépítésére. Tehát egyelőre a legjobb megoldás a gyalogosok és az autósok számára is az óvatosság. A kovácstelepi Ürögi Fasor utca lakói azzal a panasszal keresték fel szerkesztőségünket, hogy a közelükben lévő Tesco áruház parkolójában tartott rendezvények zavarják a nyugalmukat. Az áruház folyamatosan szervez nagy tömegeket vonzó ingyenes rendezvényeket, így mindkét fél számára elfogadható megoldást igyekeznek keresni. A kovácstelepi lakók hangsúlyozták, nem az áruház által szervezett programok okozzák a problémát, hanem az a hangerő, ami a rendezvényeket kíséri. A közelmúltban tartott egésznapos majálisnál telt be a pohár, mikor is állításuk szerint több lakó kénytelen volt elmenni otthonról. Nekem a fő problémám az, hogy ha rendeznek rendezvényt, én szeretem. Sok fiatal van a környékben, és még jönnek is, mert nekünk csak öröm, hogy jönnek a fiatalok erre. De viszont az már nem öröm, amikor olyan hangerővel állnak itt fel tulajdonképpen,
hogy egyszerűen képtelenek vagyunk elviselni azt, amit az okoz nekünk. Ne ebbe a legkisebb mi részünkbe, ahol közvetlen mi vagyunk, mert teljesen rajtunk van az a esemény, szinte, mint a szobánkban szólna a zene, de fölerősítve, tehát ne itt történjen. Nem tudjuk elviselni, és nem vagyunk hajlandók kompromisszumokat kötni. Ne legyen ilyen, legyen más az üzletpolitikájuk, legyen árcsökkenés, vonzálkozza másképpen az embereket. Elérkezett hozzánk ez a lakossági bejelentés, hogy a rendezvényeink egy kicsit zajosabbak. De azt tudom elmondani, hogy megvizsgáltuk az esetet, és arra az elhatározásra jutottunk, hogy a rendezvényeinket, amennyiben lehetséges, egy másik parkoló szakaszban fogjuk lebonyolítani, és bízunk abban, hogy ez találkozik a lakosságnak az elképzeléseivel is. Jelezték azt is a lakók, hogy az egyes rendezvények után megnövekedik nagymértékben a szemét mennyisége is. Azt ígérni tudom, hogy a rendezvényeink után megerősítjük a technikai személyzetet, tehát nagyobb hangsúlyt fogunk fektetni, hogy a rendezvény után itt hagyott úgymond szemetet, ezt minél előbb eltakarítsuk. Az áruház vezetője Steve Reynolds televízión kérdésére elmondta, felvették a kapcsolatot a terület önkormányzati képviselőjével is, és folyamatosan keresik a lehetőséget egy mind a lakók, mind pedig az áruház számára elfogadható megoldás kialakítására. A nyári rendezvényeiket pedig már ennek tükrében kívánják lebonyolítani. Hogy a lakók mennyire lesznek megelégedve a változással, ez már csak a következő program után fog kiderülni. Érsei Olivér, Buda Zöld, Csomornika, Jufark. Ezekről a nevekről már csak kevesen tudják, mit takarnak. Ebbéli hiányosságuknak többen meg is itták a levét egy pécsi rendezvényen. Csomorika, vagy inkább a Jufark. Esetleg mégis a Csomorika. Nem, a Jufark. Akadémiai szakértő rangsorolta és mutatta be az ősi magyar borfajtákat. Környei Béla szerint a Jufark finom illatú, szolítása a borivónak. Én úgy tudnám hasonlítani, mint egy olyan hölgy, aki az ember még szívesen visszajár. A rendezvényen egy tucat olyan nedűt mutattak be, amelyek majdan híresek voltak, ám mára már csak az ínyencek ismerik őket. Elsősorban a hungarikum fajtákra gondolok, azokra a fajtákra, melyek a Kárpát-medencében honos borok voltak évszázadokon, akár évezredeken keresztül. A szakértők azt mondják, a Budazöld, a Zenit, a Zengő és társaik a magyar szőlőtermesztés és borkultúra alapjait teremtették meg. A poháremelgetés szabályai természetesen rájuk is vonatkoznak. Csak úgy inni, azt nem szabad. Csak úgy enni, azt nem szabad. A kettőt együtt kell csinálni, és akkor be lehet gombolni a zakót. Az ősi borok minősége kifogástalan, állítják a kóstolók. A termelők Nyugat-Európában szeretnék megismertetni és eladni őket. Azt mondják, előnyt akarnak kovácsolni, mégpedig szó szerint a tőkéből. Nyári szünet előtti utolsó ülését tartja holnap reggel 9 órától városunk közgyűlése. A maratoninak ígérkező ülésem 53 napi rendi pont vár a képviselőkre, köztük olyan fajsúlyos témák, mint a fűtés, vagy a helyi autóbusz közlekedési díjak emelése. A testület munkáját ezúttal is a Pécs TV élőadásban közvetíti. Önök a város legfontosabb híreinek, eseményeinek összefoglalóját, a Pécs TV híradóját látták. Köszönöm a figyelmüket. Ha tehetik, maradjanak velünk továbbra is. A műsort most időjárás jelentéssel folytatjuk. Éjszaka még erősen felhős lesz az ég, ismétlődő esővel, zápor esővel. Hajnalra 10-14 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap már némileg tisztul az ég felettünk, csökken a csapadék, időnként felszakadozik a felhőzet, és rövid időre a nap is kisüthet. A szél még mindig erős lesz, a legmagasabb nappali hőmérséklet 16-20 fok között várható.